volt egy hun központ, az Mongólia, Kína környékén volt, ezt úgy hívták, hogy Ordosz. Ez egy település volt, ez egy nagyváros volt, nagyon régen, tehát sok ezer évvel ezelőtt, az volt a hunok központja. A második központ, ahol az egyik legtöbb hun élt, az a Kárpát-medence volt. Tehát mikor honfoglalás volt, ugye amit tanultunk a történelemben, hogy a magyarok honfoglalása, az nem honfoglalás volt, tehát a hunoknál volt egy olyan szokás, hogy a hun férfiak elmentek és más törzsekbe kerestek asszonyt, oké? Távoli körzetekbe lévő hun törzseknél kerestek asszonyt, és fogták, és sok-sok hun férfi, aki párválasztást akart, fölkerekedett és elment egy távoli hun törzshöz, hogy magának feleséget találjon. Miért? Hát hogy ne legyen hát ilyen vérfertőzésszerű, tehát ne a unokatestvérekkel meg stb. Házasodjanak, érted? És Árpádék is ezt csinálták éppen. Jó, maradjunk ennyiben. Tehát fogták, fölkerekedtek és jöttek párt választani, és akkor megtetszett nekik ez a terület, azt itt maradtak. Ennyi. Világos ez? Tehát ez a terület akkor is sokkal szebb volt, mint Ukrajna területe, érted? Szóval lényeg az, hogy ugye ez volt a honfoglalás, tehát itt nem volt honfoglalás, tehát a hunoknál ez szokás volt a kalandozás. Ugye tanultuk is a történelemben a kalandozást, hogy mentek, de nem elsősorban azért, hogy hódítsanak, eszükbe se jutott a hódítás, hanem nőket hódítsanak, érted? Tehát hogy ott találjanak távol társt, így van. Jó, és ezért ugye mivel össze-vissza járták a hun területeket, tehát nem véletlenül gondold végig, egész Európában és a világ nagy részén vannak magyar nyelvű települések, érted? Tehát rendes, echte magyar. Tehát például a Berlin, azt a hunok adták annak a városnak, érted? Berlint. De nem azért, mert hun város volt, hanem ők nevezték el. És most mondtam, akkor ugye a portugálok azok a parti gallok, oké? Tehát a parti gallok lettek a portugálok. Madagaszkár, hát ott van benne, hogy mada, magyar, érted? Tehát végig az egész, megnézed, ha rákeresni az interneten, hogy a világon hol vannak magyar elnevezésű városok, meglepődnél. Tehát ami azt jelenti, hogy szerte a világban a hunok azok jártak, tehát nem a magyarok, a hunok jártak, keltek. Miért? Nem csak csajok, tehát ez volt a fő dolog, hogy a férfiak mentek és párt választottak, de volt egy másik szerepük is, hogy egy magasabb rendű tudást juttassanak el azokra a helyekre, ahol alacsonyabb rendű a tudás. Világos ez? Tehát ezáltal, hogy kalandoztak, hát az is egy kalandozás, hogy elmész csajozni, nem? Nem kalandozás? Csak nem tudja meg az asszony. Nem úgy, hát amikor még legény vagy, akkor nincs aki megtudja, amikor legény vagy, nem akkor jártak kalandozni, amikor már öregek voltak, vagy idősebbek, vagy megállapodottak, hanem akkor, amikor fiatalok voltak, még legények. És ezáltal ugye az volt a jó, hogy minél távolabb menjenek el, mert annál kisebb az esély, hogy valami fajta
vérrokonság legyen. Na most gondold végig, azért annak idején könnyebben lehetett vérrokonság, hát mert sokkal kevesebb ember volt a bolygón. Hát gondold végig. Hát persze, ami azt jelenti, hogy hamar el lehetett érni azt, hogy rokonok házasodjanak egymással egy területen, mert kevesen voltak, és sok gyerek született. Hát nyilván sok is meghalt, de sok gyerek született. Tehát ami azt jelenti, hogy nem úgy volt, mint most, hogy 7-8 milliárd ember, érted? Hanem mit tudom én, itt egész Európában volt pár százezer ember, érted? Egész Európában. Mit tudom, Európában, Ázsiában együtt volt, mit tudom, 1-2 millió, érted? Tehát ez olyan, mintha Magyarország egy zárt terület lenne, érted? És élne mondjuk 1 millió ember. Már itt évszázadok óta, akkor és nem jöhetnek be idegenek. Gondold végig, akkor hát már itt is keveredett volna a vér rendesen, úgy értve, hogy azonos vér. És akkor ugye tudjuk, hogy ahol ugye vannak ezek a vérfertőzések, hát abból betegségek alakulhatnak ki, örökletes betegségek is akár. Tehát ott ahhoz, hogy ne legyen ez a vérfertőzés, messzire kellett menni, mert kevés volt az ember a földön. Világos ez? Logikus, nem?